Sziasztok! Itt éppen naplemente van, szerintem az az egyik legszebb időszak. Ugye ott kell fel a nap, így, és ott fekszik le. Napzuhonta van leginkább, ugye nagyon-nagyon hamar besötétedik, de egy nagyon fontos dolog miatt csinálom most ezt a videót, ami miatt most egy picit örülünk is, napokba derült ki. Mégpedig előtte megmutatom, hogy mit haladtunk. Erre is mondok egy-két dolgot. Elkészültünk olyan szintre, hogy már lehetne felrakni a tetőt a házra. De még az alang nem ér. Tehát ugye most már ide megérkeztünk. És most abba is hagytuk a munkát. Mert ugye akkor akarunk padlót meg ilyeneket csinálni, mikor már van rajta tető. És megvédi a dolgokat. De hát, úgy emlékeztek, előjönnek a madarak, ugye nincs az a nagy hőség. Imádjuk ilyenkor ezt az egészet. Nagyon-nagyon kis szép. Na tehát Kínából 4 napra elér a konténer 4-5 nap alatt Indonéziába. 2 hete van már Indonéziába, és még mindig megy a... Tehát egyszerűen hihetetlen, hogy a papírunka már 2 hete tart. 2 hete, több mint 2 hete szerintem. És várjuk azóta, és még mindig megy a vámolás. Egy tétel van benne, alang. Már megnézték, már kinyitották, már most papír. Na mindegy, viszont van jó hír. Képzeljétek el, ami szintén egy agyrém kb. Így Szumbán. Mikor elkezdtünk ide, én elkezdtem ide járni, ugye 10 jó sok évvel ezelőtt, akkor hát nagyon olcsón lehetett jegyet venni. Bali Waingapu vonalon egy régebbi repülőtér volt, és hát ilyen 300, 400, 500, ha már 700 000 rupia volt egy jegy, akkor az már nagyon-nagyon soknak számított. Úgyhogy így kezdtük. Utána volt szó róla, hogy egy másik helyen épül egy másik repülőtér, majd az már a telket is megmutatták, meg kiválasztották, de nem sikerült megegyezni. Utána ugye egy része a Tambolakára jött, a másik, ugye 2 repülőtér van itt Sumba szigetén, az egyik az Tambolakán, a másik pedig Waingapuba. Utána, akik hozzánk jöttek, ugye érdemes volt ide jönni, még akkor egy pici repülőtér volt, kisebb repülőtér, öregebb repülőtér volt, olcsóbbak voltak a jegyek. Aztán egyszer csak úgy döntöttek, hogy hát ez majd nemzetközi lesz. Nem lett, még most sem nemzetközi. De mi, hogy nemzetközi lesz, ezért átalakították azt az egészet. Most már van egy lényegesen szebb, modernebb, korszerűbb, újabb repülőterünk most már itt Waingapuba. Teljesen szép, jó egyébként. Ami azért volt érdekes, mert volt először a kicsi, aztán abból csináltak egy picit jobbat, aztán azt ledózerolták az egészet, és építettek még egy jobbat, mert ez nemzetközi lesz. De az megépült, de mégsem lett nemzetközi, és hát történt valami, de egyszer csak abból a 300-400-500 ezer rupiás, 600 ezer rupiás jegyekből ez folyamatosan ment fel, és a végén már volt olyan, hogy 3-4 millió rupiákért lehetett menni Bali, Waingapu távolságba. Ugyanakkor Tambolakára, ami repülési időben kb. 10 perc eltolódással van, oda még mindig el lehet jönni 1 millió rupiáért, ami körülbelül olyan 20 000 forint magasságú, kevesebb most, mint 20 000 forint. Ha ide akarsz jönni, Waingapuba, akkor ugyanez a jegy kerül, mint 60 000 forintba. Igen, de oda-vissza a jegy, az már 120 000 forint, ami borzasztóan sok egy 1 órás repülőért úgy, hogy Baliról olcsóban tudsz elrepülni nagyon sokszor, például Ausztráliába. Oda 1,5 millió rupiáért már tudsz venni egyet, ide meg 2,5-3 millió rupia. Hogy van ez? Ez egy borzasztó nagy probléma lett, de utána még tetézték annyival az egészet, hogy meg is szüntették a direkt járatot, tehát tavaly decemberben bejött az egyik légitársaság végre, nagyon bereklámozták, jaj de jó lesz, halleluja. Na most aztán, de jó,
és az kedvező áron is adta a repülőjegyeket, szintén ilyen 1 millióra visszament. Hát pár hétig csinálta, vagy dolgozott, nem tudom, egyszer csak az is megszűnt, az is eltűnt. És utána nagyon sokáig nem lehetett úgy jönni Vaingapuba, hogy közvetlen járattal Baliról. Na most ez változott meg most. Hála jó Istennek, történt egy olyan bejelentés, hogy most már ismét van közvetlen Bali-Vaingapu vonal, közvetlen járat repülővel, ami árakat néztem, még 2 millió rúpia, de állítólag ezen fognak most dolgozni, hogy ez menjen még lejjebb, ami azért érdekes, mert Vaingapu az a főváros. Egy nagyon szépen kiépített reptér, tényleg nagy parkolóval minden igényt kielégít, és azt mondták, hogy csak azért nem nemzetközi repülőtér most, mert a leszálló pályából hiányzik nem tudom hány száz méter. Hogy ezt megépítik, vagy nem, elméletileg a terv az megvan rá, de mi nem bízunk abba, hogy itt nagyon hamar nemzetközi repülőtér lesz. És van még egy másik jó hírünk ezzel kapcsolatos, hogy pár héttel ezelőtt ide jöttek ugye most Kupanghoz tartozik a NTT, Nusa Tenggara Timur, és Kupangból ide jöttek az immigrációsok, és már azért jöttek, mert építés alatt van, vagy már hamarosan elkészül az itteni bevándorlási hivatal. Hát Szumbán úgy tűnik, hogy most már lesz bevándorlási hivatal, ami az első lépés ahhoz, hogy nemzetközi repülőtér lehessen. Na most ezt nagyon nehéz kibogozni, hogy tulajdonképpen mikor lesz nemzetközi repülőtér, de már azt lehet szépen látni, hála a jó Istennek, hogy ismét van direktjárat Baliról ide. Úgy hallottuk, ez még csak hallomás, ezt nem erősítették meg, hogy a másik légitársaság is szeretne ide jönni, akkor ki fog alakulni valószínűleg egy árhalt. Ugyanis most jelen pillanatban az itteni szállásoknak, hoteleknek az a legnagyobb problémája, hogy a legtöbben mennek inkább Tambolakára, mert ott oda-vissza Baliról megjárja 40 000 forintból, itt meg 120 000 forintból, vagy 80 000 forintból. Nem mindegy, tehát kb. Ingyen van akkor a szállásodok. Ezt mi már szóltunk is a kormányzónak is, meg Klárika írt valami petíciót, meg valami összeírást, hogy ezzel kezdjenek valamit. Azt mondták, hogy megpróbálnak és dolgoznak az ügyön. Lehet, hogy ez már annak az első eredménye, nem tudjuk megmondani, de a jó hír mindenféleképpen, az is sokaknak azt mondtam, tehát volt olyan ismerősünk, aki azt mondta, hogy decemberben jön, nem tudott foglalni egyet, és mondta, hát hogy fog akkor most ide eljutni, és mondtuk neki, hogy szerintük decemberig azért ez meg fog oldódni. Hál' Istennek úgy néz ki, hogy most már mostanra megoldódott, már csak azt várjuk, hogy még olcsóbb legyen. És az azt jelenteni, hogyha ezt az álomhatárt, most már álomhatár, hogy ezt a, 20 000 forintos árat el tudnánk érni, akkor az már egy hatalmas nagy előrelépés, ugyanis Tambolak az 4-5 óra vezetés oda, 4-5 óra vezetés vissza. Itt azért sofőr kell, itt azért autó kell, és rámegy az embernek akár 1-2 napja is, mert van, hogy ott kell aludni, ugye attól függ, hogy mikor jön be a repülő. Na hát körülbelül ezt akartam. Közben mutatok nektek egy látvány látványát. Ilyenek itt a naplementék. Azért ez ugye elég szép. Na már ennyi. Visszatérek akkor, hogyha ezt az alangot elkezdik felrakni. Remélem most már hamarosan ott fogunk tartani, mert nem a munkával van problémánk, hanem ezzel a rengeteg papírügyintézéssel. Sziasztok!